1%. Ennyivel kell jobbnak lenned. Elolvastam az Atomic Habits, azaz magyarul Atomi szokások című könyvet James Clear-től. A fő üzenete, hogy a kicsi és jelentéktelennek tűnő változások is nagyon nagy hatást tudnak elérni, hogyha éveken át kitartunk mellettük. Az életminőségünket a szokásaink határozzák meg. Ha csak 1%-kal jobbak vagyunk minden nap, akkor egy év alatt 37-szer jobbak leszünk, mint voltunk. Egy nap alatt nem fog látszódni az eredmény, de hetek, hónapok és évek alatt sokszorozódni fog. Ez mindig az a rossz szokásainkra is. Nem az számít, hogy milyen sikeres vagy most, hanem az, hogy a szokásaid milyen irányba visznek téged a jövődbe. Mondjuk eldöntöd, hogy le akarsz futni egy maratont. Megvan a cél. Elmész párszor futni, de aztán lesznek napok, amikor nem tudod magad rávenni. Pár hónap múlva már heti 2 futás helyett a heti 1 is alig jön össze, aztán pedig azt veszed észre, hogy 3 hét kimaradt. Nem a céllal van a baj, hanem azzal, hogy itt célokban gondolkozunk a rendszerek helyett. A célok azt a gondolkodást hozzák magukkal, hogy ha elérem, akkor boldog leszek, viszont csak tovább megyünk utána a következő célra. Ha a folyamatba szeretsz bele a célok helyett, akkor folyamatosan elégedett és motivált tudsz maradni. Nem az a cél, hogy elolvass egy könyvet, hanem hogy olyan ember legyél, aki olvas. Nem az a cél, hogy lefuss egy maratont, hanem az, hogy egy futó legyél. Az új szokások kialakításához tehát azt kell meghatározni, hogy milyen ember szeretnél lenni. Oké, de akkor hogyan építsünk ki új szokásokat? 4 viselkedéspszichológiai törvényszerűség van, ami segít nekünk ebbe. Az első, legyen egyértelmű. Legyél minél specifikusabb. Például, ahogy ebédre indulok, megcsinálok 10 fekvőt az íróasztalom mellett. Az is segít, ha helyszínekhez alakítod ki a szokásokat. Legyen egy szék, amin csak olvasol, egy sarok, ahol csak festesz, egy szőnyeg, amin edzel. Második, legyen vonzó. Az agyunkban sokkal több neuronpálya van ahhoz, hogyha akarunk valamit, mint ahhoz, ha csak tetszik nekünk valami. Emiatt hatalmas motivációs ereje van, hogyha vágyunk valamire. Nem csak az szabadít fel dopamint bennünk, hogyha elérünk egy célt, hanem az is, ha várjuk, hogy valami jó fog történni. Hogyan tegyünk egy új szokást vonzóvá? Segít például, hogyha egy olyan már meglévő tevékenységhez kötjük, amit szeretünk. Vannak például emberek, akik csak úgy Netflixeznek, hogyha közben szobabicikliznek. Harmadik, legyen egyszerű. Könnyen menekülünk abból, hogy csak utána nézzünk és tervezgetünk, mert el akarjuk kerülni a kudarcot. Az ismétlés viszont a legfontosabb egy szokás kialakulásához. Általában azt szoktuk kérdezni, hogy mennyi időnek kell eltelnie, hogy valami szokássá alakuljon, de nem ez a jó kérdés. A jó kérdés az, hogy mennyiszer kell ismételnünk valamit ahhoz, hogy szokássá alakuljon. Nem az idő számít, hanem a gyakoriság. Ezen segít, ha a lehető legkönnyebbé tesszük. Például, ha tudod, hogy el akarsz menni edzeni, akkor már előző nap készíts ki hozzá mindent. És a negyedik, legyen élvezetes. Sokkal inkább megismétlünk egy viselkedést, hogyha élvezzük is. Itt viszont nem csak akármilyen jutalomról beszélünk, hanem azonnali jutalmakról, ugyanis mindig előnybe részesítjük a jelent. Ezért segít, hogyha egy azonnali jutalmat társítunk az új szokásainkhoz. Például ebéd után félrerakod a desszertet, és csak akkor eszed meg, amikor már délután végeztél az e-mailjeiddel. Minden változás könnyebb, hogyha élvezetes. Peace.